Nagyon-nagyon kocikat vagyok. Ez már neked szól. És majd csak utána, jó? És megtaragálom a füledet, és semmi más csak egy Ez igaz? Simi. Ez volt? Ugyanaz, csak annyi jó, és vagyunk. Most fogok ezt vollat, és azért ennek ellenére, hogy megvannak a pöttyök, azért tenni a kicsit. Jó? Csak egy lehelet. Azért, mert viszont, hogyha ezt mondjuk Csak nem egy kicsit. Azért elveszem. Jó? Akkor nézd csak így nekem segíteni, hogy én húzzam a tetejéről a papírt. Kedved segíteni, mint a jobb húzódoboznak a tetejét. Van kedved lehúzni? Erre húzzuk le, ez a nagyon ügyes vagy, akkor eldobhatod, leillesztem az eszközt, fogjuk meg és nyomjuk össze. Hát talán még emlékszel rá? Ügyes vagy. Ide teszem a fulacskéthez, és gyors mozdulatot megteszem, jó? Nagyon ügyes vagy. Azt is vagyunk. Anya, mit szólsz? Nézd csak ide, gyorsan teszed? Na, mit szólsz? Jó, öregszik? Neked kék a szem, anya? Kékes. Igen. Nagyon ügyes vagy. Tamás? Beszólj. Gyere gyorsan hosszú le. Jó? Érti, ide leteszem. Segítek, hogy nagyon megfigyeled. Fontos, hogy ne essél neki. Én megfizik a fejed. Ez az. De nagyon ügyes vagy. Vari, megcsinálta neked? Na gyere. Áteheti ő? Jó, köszönöm. Itt nézd, csak figyelj, mutatom neked. Ide is mutatom, figyelj csak a levesnek. Mutatom, hogy nem megadom egy ujjaddal, így összenyomom. Azaz. Nagyon ügyes voltál. Jó, és most pedig szeretnéd megnézni? Hogy gyere ide, gyere mellé, megvárjuk, jó? Megvárjuk. Gyere ide, álljunk meg egyszer, mert innen fogod igazán látni. Meghívjuk, picit szuper, minden jó? Nagyon ügyes voltál. Megnézelek gyorsan? Megnézzük nekik a legokat. Nagyon ügyes vagy. Anya, akkor most is csak Úgyis